Hát alapvetően az egyetemi színjátszóba beléptem, és ott vettem észre azt, hogy kétféle ember jön el a színjátszóba, aki gimibe játszott, meg aki szeretné magát kipróbálni, és hogy a kettő között azért elég nagy különbség van. Tehát aki már egy pár darabban játszott, szerepelt, annak már sokkal rutinosabban megy, könnyebb a szövegtanulás, jobban mozog színpadon, és ezt szerettem volna, hogy a kettő közötti nagy különbséget valahogy feloldjuk. Ugye a bemelegítő játékok ezt szolgálják, hogy kicsit megérkeztessük az embert, hogy érezze azt, hogy itt egy kötetlen légkör van. Ugye az imprónál nagyon fontos az is, hogy a hibázás az nem megtorolandó, hanem örülünk annak, hogyha valaki hibázik, mert abból új helyzetek születnek. És alapvetően a bemelegítést is valamilyen asszociációval, vagy rövid mozgásos bemelegítést szoktunk csinálni. Van olyan játékunk, amikor ismételni kell a mozgást, amit az egyikünk csinált, a rövid mozgást. Van olyan játék is, amikor mondjuk egy tárgyat adunk körbe, és mindenki hozzáad egy tulajdonságot, és akkor az elején ez egy kézenfekvő tulajdonság, hogy én adok neked egy vázát, és akkor mondjuk a következő, aki átveszi a vázát, akkor így materializálja, hogy ez egy ilyen alakú váza. Aztán odaadja a következő embernek, és így rácsodálkozik nyilván egy elképzelt vázára, hogy ez a váza, ez kék. És akkor átadja a következő embernek, nézd már, ennek a vázának van itt egy füle, amit eddig nem vettünk észre. Szóval itt tök kreatív az egész játék, és nagyon könnyen tudjuk egymást inspirálni. Ez az én portám. Erre a portára holmi jött-ment kéményseprők nem teszik be lábukat, mert ti csak bajt hoztok és szerencsétlenséget. Nem, hát a kéményseprők azok szerencsét hoznak. Nem. De. Nem. De. Esküszöm az egy Úristenre, hogy akárhányszor kéményseprővel találkozok, csak balsors kísér. Ákos, visszakérdezünk. Csak balsors kísér. Csak balsors. És ez mind a ti hibátok. A miénk? A tiétek, az összes kéményseprőjű. Az összesé? Igen, ki kéne írtani az összes kéményseprőt Kiírtani? ebből az országból. Ebből az országból? Az összes országból. Az pont véletlenül úgy alakult, hogy én a belvárosba sörözgettem barátaimmal, szóval amúgy nem teljesen józanul érkeztem meg. Spiccesen voltam, csak egy nagyon minimálisan. Ez lehet, hogy picit segített elengedni. Az amúgy pont egy ilyen nagyon fiús nap volt, és akkor tényleg nem voltak így lányok, pedig azért sokan vannak ők is. Azért majdnem ilyen fele-fele arányban vagyunk. Az pont ilyen fiús nap volt, és Ádámmal vele kerültem így párba, és akkor valami ilyen orbitális baromság, inkább már ilyen alpári dolog jutott eszembe, és akkor vevő volt rá, meg így tök jó volt ezt így eljátszani, meg így elpróbálgatni, és igazából már ebből megfogott a társaság is, mindig nagyon jól szórakozok így a többiekkel való játék során, meg hogyha nézhetem őket akkor is, meg nagyon változatosak a játékok, mindig jó érzés ide jönni. Kinga! A főződékről a tök jut eszembe. Tökről a Halloween jut eszembe. A Halloweenról a kísértés jut eszembe. Akarod mondani, hogy nem szereted a fahéjas csigát? Pontosan. Igen, mert ugye én benne vagyok amúgy a maffiában, nem mondd el senkinek. És ez egy titkos, ilyen megbeszélt jelmondat, hogyha nem szeretem a fahéjas csigát, az azt jelenti, hogy a szomszéd péket el kell tüntetni. Én a vele flörtölő Stuart vagyok. Az akart fel. Hát ketten is flörtölhetnek vele. Én a World Trade Center Szerintem így az ember, hogyha mondjuk először jön hozzánk, biztos van benne feszültség vagy stressz, hogy milyen emberek vannak itt, milyen játékok lesznek, milyen légkör lesz, de én ezt inkább azzal válaszolnám meg ezt a kérdést, amit feltett, hogy milyen amikor bejönnek hozzánk, hogy milyen amikor kimennek. Mert általában azt szokták mondani, hogy ez egy nagyon befogadó légkör, hogy nagyon felszabadultan lehet játszani. Ugye nem erőltetjük a játékot, tehát mivel már nagyon sok ember megfordult nálunk, ezért gyakorlatilag az első 5-10 percből le tudom szűrni, hogy ki milyen típusú, és aki látom, hogy kicsit zárkózottabb, introvertáltabb, annak több teret és több időt hagyok.
aki meg látom, hogy ilyen színész, és ő berobban a színpadra, és jelenléte van, és szeret sokat beszélni, akkor őt meg ugye nyilván könnyebben beletolom szituációba, mert tudom, hogy nem fog neki ez rosszul esni, hanem élvezni fogja. Figyelj, ez lesz itt a gyerekszoba, meg ez is. A gyerekszoba. Hát a Ide csocsóasztalom! Nem lesz ez szüksége 10 évig. Pont ide fér egy babaöböl. Te is örülsz. Úgy örülök! Mindig is érdekelt a szereplés, mindig is érdekelt, hogy színpadon legyek. És már előzőleg is voltam egy másik társulatban, és akkor így jött, hogy akkor valami kell. Még színpadon akartam maradni. Nem beszél, én csinálni munka, maga nyugodtan maradni. Én fizetek. Milyen színre gondolt? Rosszul gondolta. Ugye alapvetően, hogyha ismerik az emberek a beugró játékot, ott nagyon sok szituációs játék van. Van olyan játék, ahol a karaktereket mondjuk meg előre, és karakterből indítanak egy jelenetet. Vannak szabályszerű játékok, mint mondjuk a távkapcsoló, ahol van egy hívószó, 4 embert kiültetünk, egy embernél van a képzeletbeli távirányító, és akkor előre kiosztjuk a csatornákat, hogy sportcsatorna, akciófilmcsatorna, horgászcsatorna, stb. És amikor én váltok a csengővel, a képzeletbeli távirányítómmal, akkor mindig az adott csatorna megszólal, és elkezdi a mondandóját. És mindig a hívószót be kell építenie. Tehát mondjuk, ha az a hívószó, hogy helikopter, akkor a horgászcsatornának a helikoptert valahogy be kell építeni, ami nagy valószínűséggel nem sok köze van egy helikopternek a horgászcsatornához, de hogy ez nagyon vicces jeleneteket szokott szülni. Hozzé! Mondjad, mi volt? Mindig olyan jó volt hozzá. Emlékszem, amikor azt kérdezted. Mely fontosabb? Azt, hogy ki voltál, vagy hogy ki leszel? Én elmondtam, hogy hova tettem a... Hova? Ásd le! Fiam, neki már vége! Neki már vége! Hát ha sok pszichológiai könyvet olvas az ember, akkor azokból szépen kirajzolódik, hogy a rugalmasság, a kreativitás, a reziliencia azok olyan készségek, amik a közeljövőben egyre nagyobb hangsúlyt fognak kapni, és hogy ezt igazából erősíti maga az impro, a keretrendszere, a játék, ahogy kapcsolódunk egymáshoz. Vannak azért sikersztoriaink, hogy bejött hozzánk egy introvertált ember, aztán néhány hónapot eltöltve egyre gördülékenyebben mentek neki a játékok, egyre könnyebben bement játékokba önként, feszegette a határait, és akkor végül telefonközpontba helyezkedett el. Igazából ebben még annyira nem is gondoltam bele, de én próbálok így alapvetően így a gátlásomat feloldani, és amúgy szerintem sok esetben sikerül, meg így tényleg így hétköznapokban is jönnek eszembe ilyen hülyeségek, vagy amúgy olyan dolgok, ahol mondjuk rögtönözni kell, és akkor így bátrabban is nyilvánulok meg talán jobban forog rá így az agyam ezáltal. Hát valamilyen szinten segít a kommunikációban is, de inkább nekem abban segít, hogy kikapcsolok, amikor itt vagyok, és elengedem a hétköznapi problémákat. Tehát, hogy amikor itt vagyok, akkor mint hogy megszűnnek azok a dolgok, amik a héten voltak, és így semmi ilyesmi, nem stresszelek, nem forog az agyam, hanem tényleg tök más világban vagyok gyakorlatilag. Kipróbáltam már magam korábban színpadon. Egyébként én bűvészkedek, bűvészműsorokat tartok, bűvészműsorokat vállalok. Úgyhogy ebből a szempontból nem volt idegen a színpadon lenni, ami viszont újdonság, meg amit igazából itt tanultam meg, másokkal alkotni akár a színpadon. Tudod, hogy van valaki, akire támaszkodhatsz, akire bízhatsz, ha esetleg elakadnál, egy poén nem jut eszedbe, vagy elakad a jelenet, akkor ott van valaki melletted.